Tisztelt gondorosiak, kedves ünneplők! Az egyre korábban érkező esték, az egyre hidegebb reggelek, figyelmünket önkéntelenül is a fény, a meleg felé terelik. Ahogy kezünknek jól esik a kesztyű vagy a kályha melege, úgy öltözteti szíveinket, gondolatainkat is ünneplőbe az adventi ünnepvárás. A hétről hétre fellobbanó gyertyák egyre nagyobb teret világítanak be. Aranyló üzenetük egyre világosabban hirdeti, közeledik az ünnep, keresztény hitünk legnagyobb csodája a karácsonyest. Életünk rohanó léptei talán lassabbá, tekintetünk meregőbbé válik, szemünk a jelen mellett egyre többet fürkészi a múltat. Emlékeink, a boldogan megélt karácsonyok sora mindannyiunk adventjét segít tiszta örömben, csendességben megélni. A múlt fényei és a jelen csillogása közösen jelentik az ünnepet, hiszen fénykörükbe vonják a ma körülöttünk élőket, körénk hívják szeretteinket, barátainkat is. Kövessük hát minél többen az adventi üzenetet. Induljunk közösen a karácsonyes csodája felé úgy, ahogy tették ezt egykor a betlehemi királyok. Ma az utolsó, a negyedik adventi gyertya felabbanásával teljessé válik készülődésünk, kézzel fogható közelségben érezhetjük a megváltó születésének ígéretét. Ám ez a készülődés a legkevésbé sem öncélú, mint ahogy maga a karácsony és a megváltás jótéteményesen önmagunkról, sokkal inkább szeretteinkről szól. Éppen ezért tartom szimbolikusnak, hogy itt nálunk advent vasárnapján civil szervezetek, egyházak és intézményeink fogtak össze a gyertyagyújtás megszervezésében. Nem sokkal ezelőtt ért véget egy másik, ugyancsak fontos, és úgy gondolom, gondoros közösségi erejét, összefogását szépen megjelenítő rendezvényünk, a Mindenki Karácsonya, ahol egy kis meleg étellel, ajándékokkal igyekeztünk még egy kis fényt vinni az ünnepi időszak eseményei közé. Úgy gondolom, hogy mai világunkban, amikor egyre inkább az üzlet uralja le immár ünnepeinket is, különösen fontos, hogy hordozzuk és tettekben fel is mutassuk a karácsony valódi üzenetét. Ma, amikor Európának igenis újra küzdenie kell keresztény gyökereiért, kiemelkedőnek tartom, hogy egy település komolyan veszi ezt a küldetést. Köszönöm mindenki munkáját, segítségét, aki részt vett mind az adventi eseménysorozat, mind a ma esti alkalom megszervezésében épp úgy, mint aki adományokkal, felajánlásokkal segítette ezt a nagyszerű munkát. Kívánom gondoros minden lakójának, hogy mire ránk köszönt a Szent Este, mindannyian ott állhassunk a szívünkben legkedvesebb karácsonyfa körül. Áldott békés ünneplést, boldog karácsonyt kívánok mindannyiuknak! Hogy Betlehembe tegyél.
vagy mondjuk hinnél-e annak az angyalnak, akit meglátogatott. Gyere el a Jászolhoz még ma éjjel, találkoznod kell Isten szeme fényével, ne keress itt pompát, gazdagságot, keresd azt, ki megváltja a világot. Gyere el a Jászolhoz még ma éjjel, találkoznod kell Isten szeme fényével, ne keress itt pompát, gazdagságot, keresd azt, ki megváltja a világot, keresd azt, ki megváltja a világot. Minden csillagát kereket, ezer egy angyal száll vele. Jön emberek, jön az égből Isten szekerén a mese. Karácsony készül emberek, szépek és tiszták legyetek, súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek. Legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Békesség most ti néktek emberek, örvendezzék derék világ, hangozzatok ilyen bollegendák, zsolozsmák, kívülját imád. Kicsi gyertyák robogjatok föl, bódoljunk tömének szagán. Szép dolog ez, így kell csinálni minden karácsony éjszakán. Hószitál is karácsonyon, az utcán megfőjög a nép. Szinte árad, kicsattan a mosoly, a vágy és csupa öröm. Minden mondulat, minden szó, hisz karácsony jön és hullatok. A lábak mellett égetünk, a gyermek száz végül hamul. Az utcákon szellő játszik, a hófejhekkel látszik. Magdalakít a házak közötted, és így cikázik, így kintázik, sok kicsi volt a hely, és ezen szép téli reggel. Harangjai érkezik hozzám, és én mély lágyal és csinálom. És újra eszembe jutsz, halk hang, hallom a hangod. Itt lappan körülöttem, és mindig visszatér. Egyre szebben, csengő harang hangban, télben, fehér havas reggelen, s olyan aranyos most, közel karácsonyhoz, a hang, a hó, s végtelen. Thank you.
Álljatok le, szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici nyablakot. Palotákba és kunyhókba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet! Szent karácsony éjszakája, te vagy minden gyermek álma, itt vagy végre! Angyalszárnyon zuhansz át ma száz határon, hogy a tiszta boldog béke sugározzék égre földre. Karácsony este van, csend, nyugalom, béke, szeretet költözött az ember szívekbe. Angyalok az égen glóriát zengenek, a földön élőknek örömet hirdetnek. De nem így volt, ezért elmesélem, hogyan is volt akkor, milyen is volt régen. Milyen volt az első karácsony éjjel, mikor megszületett Jézus Betlehemben. Ez a történet szól két fogadósról, pásztorról, királyról, kicsi megváltóról. Szeretetről, hitről, lélekváltozásról, gyertyafénytől, ékes karácsony titkáról. Most ütött az óra, nagy napfélre a még kicsi fogadunkra. Sokan jönnek ide az összeírásra, augusztus római császár parancsára. Tolongva csőcselék s előkelő nemes, csak olyat fogadjunk be, akit érdemes. Olyat, aki gazdag, vagy aki hatalmas. Hírünket növeli nagyon is alkalmas. Csillog óránytól húszad az erszényem, van még, bárső, melegít a fényem. Sok ezer embernek parancsolok büszkén, szalom, egy tartomány teljesíti tüstén. Ellenem, ha látod, borba hullott nem egy meg. Kis fogadóban, számomra van ez. Hogy ne volna drága, ajtó már kitárva, az ilyen vendégeket házunk várva várja. Alázattal nyitom előtted házam, azért hajlongok is, hogy parancsodat várjam. Látod ezt szép hajam, szép ruhám most olyan? Mindenkik rám néznek, értékeik nagyon. Rózsa illatával töltöm meg a házat, számomra fogadós, van-e helyke nálad? Légy be jó kisasszony, várlak nagy örömmel. Veled hajlékomba csuda szépség jöttál. Jó estét, fogadós! Názáredből jöttünk. Fárasztó, hosszú út van mögöttünk. Szegény fáradt utas, kevésen is hálás. Kisgyermeket várunk, annak kell a szállás. Áldjon meg az Isten téges e házat. Részünkre akad itt ugye hely ma nálad? És lélek, mit felállsz? Nincs ezeknek pénzük. Kérésetek, mi nagyon jól megértjük, de nincs helye házban. Oly sok most a vendég, tán az istállóban egy zugocska lesz még. Kékessége, királyoknak dicsősége. Most az angyalt mi felváltjuk, Istenünk vagy azt kiáltjuk. Megismerünk jászolódban, és imádunk kistálódban. Bár homályba rejtesztél is, gazdag Isten vagy te mégis. Eljössz hozzánk, hogy imádjunk, áldozatképp felajánljunk. Hiszen ember értünk lettél, kicsi Jézus, drága testvér. Szívem fájdalom, hogyha látom arcon mosolyát, s fejed itt nyugszik vállamon. Mintha én is hordoznám terhedet, hogy sorsodnak részese legyek. Mert tudom, hogy vélet teljesült, amit annyi próféta hirdetett, betöltött száz nemzedék tüzét. Mert magamban megőriztelek tartalak, mint virágzást a csend. Szivárványa a gyöngyözött ablakot tartalak, mint üveg a harmatot. Akár fényt a tavasz levelet, míg sárga barka por pereg, mert a lelkem egy év állt veled, te tartasz meg örök szeretet. Mária, látogatók érkeztek.
mi is immár angyalokkal tiszta szívű pásztorok, jászad elét áldunk téged. Ó, adj nekünk békességet! Köszöntelek titeket pásztorok nevében, angyalszót hallottunk kint a sötét ében. Sötét éjszakában csodafényességet láttunk, azért jöttünk köszönteni téged, Szűz Mária, vigadozzál, karodon ül csillagod már, áldanak a földi népek, és boldognak hívnak téged. Földbe fiad arcocskája, de mi hittel nézünk rája. Add, hogy éltünk nagy óráján, látassuk az ég oltárán. Angyalok dicsérnek, isteni kis gyermek, tejet vajat hoztunk, jelét szeretetnek. Köszönjük pásztorok ezt a látogatást, az ég csodajelét, angyali látomást. Hát ti kik vagytok? Fáradjatok beljebb, anya karjában alszik már a gyermek. Üdvözlégy, jó drága vendég, kit most küldött a kegyesség. Mindeneknek alkotója, embereknek megváltója. Vigadozunk új fényednél, leborulunk szent szívednél. Szénát közé könnyet öntünk, kicsi Jézus így köszöntünk. Mi is immár angyalokkal, tiszta szívű pásztorokkal, jászlad előtt áldunk téged, ó, adj nekünk békességet. Megismerünk jászlódban és imádunk kistálódban, bár homályba rejteztél is, gazdag Isten vagy te mégis. Szent az Isten, szent az Isten, énekeljünk boldog hídben. Kisdett testben égi szentség, téged dicsér a mindenség. De nagy öröm indicsérdünk, jászorodban nézegélünk. Most az Isten közel hozzánk, gyermekszemmel mosolyog ránk. Hódolok előtted királyok nevében, minket napkeletről egy csillag vezérelt. Tudjuk, kicsi gyermek, királynak születtél, királyok királya, örökre te lettél. Lábad elé tesszük szívünk ajándékát, aranyat és tömét, jó illatú mérhát. Bölcs királyok, jó pásztorok, minden népek köszönöm. Köszöntéstek ajándéktok, a szívemnek szent öröm. Minden esztendőnek meglegyen csillaga, mennyből szól az ének, száll az Úr angyala. Látom, semmit sem ér, sok-sok múló kincsem, a szívemben Jézus békessége nincsen. Értem, ellenállsz minden kevének, s kegyelmet kap minden alázatos lélek. Tudom, már mulandom minden földi szépség, kinek szíve tiszta, csak az izik alá szép. Mekkorát tévedtünk, oly szép ez a gyermek, nagy dicsőségéről angyalkarok zengnek, s már is milyen gazdag, mennyi kincset kapott, minden urak felett az ő hatalma a legnagyobb. Kis Jézus, bocsáss meg, úgy szégyellem bánom, te vagy a legnagyobb az egész világon. Szívem ajtón megnyílt hiú csillogásra, csak éppen előtted maradt eddig zárva. Megnyitom a szívem, s befogadlak téged. Fogadj be a mennybe, te ad üdvösséget. Emberek, gondoljatok ma rá, ki Betlehemben született, ez este, a jászolalmán, kis hajléktalan, szelíd barmok közt, kedves bambinó. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, hogy anyja az úrszolgáló leánya, s apja ács volt, dolgozó szegény,
s az istálóban várt födélre álljuk. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, a betlehemi kisded jászolára, amely fölött nagyobb fényt ündökölt, mint minden várnak, s kastélyok fölött. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, ki rómaihoz, barbárhoz, zsidóhoz, a kerekföld mindegyik gyermekéhez egy üzenettel jött. Szeressetek! Kicsi Jézus, ég virága, ó, hozz áldást a virágra, harang zúgjon, ének zengjen, amit kérünk teljesedjen, könnye hújon, sebb ne fájjon, minden házba öröm szájon. Legyen boldog Szent Karácsony! Kedves ünneplő gondorosiak, azt hiszem mindenki, vagy mindannyiunk nevében köszönöm a Gondorosi Általános Iskola 5. évfolyamának ezt a remek kis műsort, és köszönöm a felkészítő tanároknak, Opolszki Zitának, Kasnyikné Rosszik Györgyinek, és Barna Róbertnek, valamint Fári Ferencnek a áldozatos munkáját. Amíg a következő műsorszámhoz fölkészülnek a Gondorosért elektroakusztik zenészei, addig egy kis türelmet fogunk kérni. Én szeretném mindenkinek megköszönni azt az áldozatos munkáját, amit a 4 hétvégén a 4 adventi gyertyagyújtáshoz nyújtott. Én azt gondolom, hogy Jézus megszületését várjuk, de azt gondolosan el lehet mondani, hogy itt már november végén az angyalok leszálltak, és az angyalok megérkeztek, hiszen a Legendák Földje Alapítványnak ez az év olyan volt, hogy szinte szervezni se kellett ezt az eseménysort, mert az egyházak, a hangosítók, a süteménykészítők, azok mind itt voltak, és már szervezés nélkül az alapítvány kezdeményezése mögé álltak. Köszönöm mindenkinek ebbe a közreműködést, és az elektroakusztik zenéje után ismét terítve az asztal, a Kondorosi Csárda meleg teáját Dankó Béla képviselő úr felajánlása révén forralt bort és finom sütiket fogunk fogyasztani. A Kondorosi Nagycsaládos Egyesület felajánlásaként igen. Köszönöm. Amíg a zenészek fölállnak, addig nem éneklek, hanem egy pár információt szeretnék elmondani az örömsüti akcióról, ami ezen a héten volt. Krajcsovic Magdi szolgáltatta az adatokat, én csak tolmácsolom. 26 süti angyal dolgozott Kondoroson, 33 dubos süti készült, kb. 1500 szelet sütemény, 380 idős és gyerekhez jutott el a sütemény a kondorosi intézményeken és Békés Csaba két kórházán keresztül. Köszönjük mindenkinek, aki ehhez a kezdeményezéshez is csatlakozott. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, mi lennénk a Kondorosért elektroakusztik önszerveződő zenei kör. El is kezdenünk a műsorunkat. Thank you.
igazi az ünnep, ha a lelkünknek él. Legalább egy napig az ember csak is jót legyen. Valós, igaz szívből jövő mondatok. Mindenhol szeretetet rejtenek az ablakok. A bársony takaró nekünk a frissen hullott hó. Kívánjuk, hogy együtt békés legyen majd az évforduló. De ha még fenyőillat tölti be az éjszakát, holnap az ellenség is legyen igaz jó barát. Thank you.
Köszönjük szépen a figyelmet, örülünk, hogy idén is itt lehetünk, és reméljük, hogy jövőre is együtt ünnepelhetünk ezt a szép karácsonyi ünnepet. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen a Kondorosért elektroakusztik műsorát. Az asztal meg van terítve, fogyasszanak, beszélgessenek, és a Legendák Völgye Alapítvány nevében mindenkinek áldott békés karácsonyt kívánunk. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillag átfeledtünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis Jócskon mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hát király a neben, segíts, édes Istenem! Isten fia, jó napot, jó napot! Nem vagyunk mi bimbabok! Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk hát kicsit hozzád, üdvösség! Hullahó, minden hó fehér, elhallgat a számcsengő.